Üdvözlök mindenkit! A mai alkalom témája az erőtörvények. Múltkor megismerkedtünk a Newton törvényekkel, minden nagyon szép, nagyon sok mindent ki lehet velük számolni, igen ám, de az erőkről, önmagukról nem mond semmit. Nem mondanak semmit. Tehát külön erőtörvényekre is szükségünk van. 3 ilyen erőtörvényt ismertünk meg eddig, több is lesz majd később. Az első ilyen erőtörvény a súrlódás. Ez egymással érintkező testek között lép fel, megkülönböztetünk tapadási és csúszási súrlódást. A súrlódási erő arányos a két testet összenyomó erővel, de nem függ az érintkező felületek nagyságától. Az arányossági tényező a két test anyagi minőségének függvénye. A tapadási súrlódási együttható általában egy kicsivel nagyobb a csúszási súrlódási együtthatónál. A képlet egyszerű, a súrlódási erő Fs egyenlő μ/f eny, f eny ez a nyomóerő. És az szerint, hogy tapadás vagy csúszás van, a μ az lehet egy μ0 tapadási súrlódási együttható, vagy egy μ csúszási súrlódási együttható. Már hallottunk a rugóerőről. Nyújtás és összenyomás esetén a rugóerő arányos és ellentétes irányú a rugó nyúlásával, illetve összenyomásával. Tehát úgy kell elképzelni, hogy van egy egyensúly helyzet, ahhoz képest összenyomjuk, akkor a rugó visszafelé nyom, hogyha kihúzzuk, akkor pedig visszafelé húz. Az arányossági tényező a rugó jellemzője, rugó állandónak, illetve direkciós erőnek is nevezik. Képletben Fr, mint rugóerő, egyenlő mínusz d/x, ez a d ez a direkciós erő, vagy rugóállandó, az x pedig a megnyúlás iránnyal együtt értendő. Ezt a törvényt Hooke állította föl, tehát ezt Hooke törvénynek is nevezik. Itt találunk egy linket Robert Hooke életéről és munkásságáról. Igen tanulságos, Newton kortársa volt, nagyon sok hasznos felfedezést csinált, meg építészeti munkássága is volt, de valahogy Newtonnal nem szívlelték egymást túlzottan. Akkor megismertünk még egy harmadik erőt, ez a nehézségi erő. Ezt mindenki ismeri, aki már egyszer megpróbált fölállni. A Föld felszínén a testekre a tömegükkel arányos erő hat lefelé. Az arányossági tényező a nehézségi gyorsulás. Képletben F egyenlő m/g. Itt most beiktatunk egy videót, kísérleteket végeztünk súrlódással. Megpróbálunk egy pénzérmét pöcköléssel elindítani, és megfigyeljük, hogy mennyi idő alatt áll meg. Még egyszer. Lemérjük az utat. Négyszáz. $490 mm.
565 mm. Súrlódási együtthatót fogunk mérni lejtő hajlásszögével. ...522 mm. Először nézzük ezt a pénzérmét. Ahogy emelem a vonalzó szögét, nevelem a vonalzó szögét, a pénzérme egyszer csak majd elkezd csúszni. Igen, tehát nagyjából ez volt az a helyzet, amikor elértük a csúszási súrlódási együtthatót. Annyi a nehézség, hogy a tapadás egy kicsit nagyobb, tehát először, amikor megindul, akkor utána hirtelen elkezd gyorsulni. Na, akkor most nézzük úgy, hogy a magasságot is mérjük hozzá. ...12 cm vagy 120 mm-nél indult el. Egy kicsit megpöcögtetjük, és megindítjuk. Nagyjából olyan 114 mm-nél már elkezd csúszni. Tehát arra jutottunk, hogy a 114 mm-es magasságnál elértük a csúszási súrlódást, és 120 mm-es magasságnál pedig a tapadási súrlódást. Nézzük meg egy másik tárggyal. Ez egy pénzérme volt, most nézzük egy fakockával. Nagyon hasonló, még 117 mm.
121, nagyon kicsi a különbség. Hosszúság adatokból szöget tudunk számolni, és abból súrlódási együtthatót. Nézzünk feladatokat. Az első feladat a curling nevű sportról szól. Ez egy téli sport, jégpályán játsszák. A pálya 45,720 ezred méter hosszú, az egyik végétől 1,22 méterre van a támaszték, ahonnan a játékos elrugaszkodik. Ez van itt, ezen a hosszú téglalapon itt ábrázolva, tehát itt van a támaszték, ahova a játékos a lábát letámaszthatja. A következő vonal az úgynevezett hog line, itt kell elengednie a követ, amit ő ellök. Ez a végétől 11,28 méterre van. A célterületet háznak nevezik, ez egy kör, ami föl van festve a jég alá. Ennek a sugara 1,829 méter, és a középpontja a pálya túlsó végétől 4,88 méterre van. A kő anyaga a szabály szerint Isaac Craig szigetéről származó gránit. Átmérője 30 cm, magassága 12 cm, tömege 19,1 kg. Most lássuk a konkrét problémát. Egy játékos köve 13,1 szekundum alatt állt meg, éppen a ház közepén. Mekkora volt a súrlódási együttható? Egyes feladat. Van néhány adat megadva, egy t-idő, ami 13,1 szekundum, és egy m-tömeg, ami 19,1 kg. A kérdés a mű súrlódási együttható. A további adatokat pedig egy rajzban ábrázoljuk. Itt van ez a pálya, nem feltétlenül méretarányosan rajzolom. Itt van ez a bizonyos támaszték. Itt van a hog line. Ugye annyit tudunk, hogy ez a távolság itt 1,22 méter. Ez a távolság. Ez 11,281 méter. A teljes pályahossz az 45,720 méter. Itt van a túlsó oldalon a ház. Annak itt van a közepe. És ez a pálya túlsó szélétől 4,88 méterre van. Aki már nézett ilyen közvetítést, vagy személyesen is jelen volt, az tudja, hogy itt most egy kicsit csaltunk, mert csak egy szempontból ábrázoltuk a pályát. A pálya szimmetrikus, mert a másik oldalról ugyanúgy van támaszték, hog line, és itt ezen az oldalon szintén van egy célkör, egy ház. De az most nekünk nem szükséges a számoláshoz. A kő az elindul itt a hog line-tól, és utazik egészen ide a háznak a közepéig, tehát S utat tesz meg. Ezt az S utat, ezt úgy tudjuk kiszámolni, hogy van a 45,720 méter, abból kivonunk
4,88 métert, és abból még kivonunk 11,281 métert. És akkor nézzük. Tehát 45,720-ból 4,88-ból 11,281 az annyi, mint 29,559 méter. A folyamat leírásához felhasználjuk azt az összefüggést, hogy S egyenlő A/2T négyzet. A súrlódási erőre a megismert összefüggést, hogy ez μ/m/g. És Newton második törvényét, F egyenlő m/a. A gyorsulást kifejezzük az első képletből, és beírjuk az F egyenlő m/a képletbe, akkor m/2 s/t négyzet. Egyenlő μ/m/g-vel. Ebből pedig a műt ki tudjuk fejezni. M/g-vel kell osztanunk ezt az egyenletet, az m-mel lehet egyszerűsíteni, tehát a mű az egyenlő 2 s/gt négyzet. Helyettesítsünk be. 2 x 29,559 méter, osztva 9,81 méter per szekundum négyzettel, és itt a nevezőben még van 13,1-nek a négyzete, szekundum négyzet. Látjuk, hogy méter per méter kiesik, szekundum négyzet per szekundum négyzet kiesik, tehát dimenziómentes számot kapunk, ahogy az ugye a súrlódási együtthatónak illik is, hogy az legyen. Na akkor nézzük. Hát ugye az S út már itt benne van a számológépben, ezt megszorozzuk 2-vel, elosztjuk 9,81-el, elosztjuk 13,1-nek a négyzetével. És az jön ki, hogy 0,035. Ami olyan értelemben reális, hogy valóban a jég az elég csúszós. Lássuk a második feladatot. Vízszintes asztalon elindítottunk egy próbatestet, ami a súrlódás következtében megállt. A megtett út 565 mm volt, az eltelt idő 0,15 szekundum. Mekkora volt a kezdősebesség, és mekkora a súrlódási együttható? Érezzük, hogy fizikailag ez nagyon közeli rokona az előző feladatnak. Tehát kettes feladatunk. Mértünk egy S utat, ami 565 mm volt,
és egy t-időt, ami 0,15 szekundum. És az a kérdés, hogy mekkora volt a V0 sebesség, illetve a mű súrlódási együttható. Hát tulajdonképpen néhány dolgot ki tudunk számolni. Az A gyorsulás az ismert képlet szerint 2s/t négyzet. Behelyettesítünk. Kétszer 0,565 méter osztva 0,15-nek a négyzetével. Kétszer 0,565 osztva 0,15 négyzetével, az annyi, mint 50,2. Ez méter per szekundum négyzet. Azt a képletet is ismerjük, hogy az S az egyenlő egyenletes gyorsuló mozgás esetén v/2-ször t. Ugye az átlag sebesség v/2. Ebből a v sebesség az 2s/t, kétszer 0,565 osztva 0,15-tel, az 7,53. Mondjuk elég csak 7,5-öt írni. Ez méter per szekundum. És végezetül a mű súrlódási együtthatóra az előbb már levezettünk egy képletet, tehát csak be kell most helyettesítenünk. Tehát itt van 2S per GT négyzet, tehát kétszer 0,565 méter, osztva 9,81 méter per szekundum négyzettel, és osztva 0,15-nek a négyzetével, és a szekundum négyzet. Kétszer 0,565 osztva 9,81-el, osztva 0,15 négyzetével, és az annyi, mint 5,1. Itt mérési módszerről azért azt meg kell jegyezni, hogy ilyen rövid időtartamoknál az időmérése meglehetősen pontatlan. Ugye nekem csak egy átlagos kamerám van, aminek az idő felbontása azért nem olyan nagyon jó, tehát abból ilyen rövid időtartamokat pontosan kiszedni nem könnyű. Viszont a következő feladatban majd látunk egy pontosabb mérési módszert. Hármas feladat.
Állítható lejtőn végeztünk súrlódási együtthatómérést. A lejtő hossza L egyenlő 522 mm volt, a mért H magasságok a következők. Amikor az érme éppen elindul, 120 mm, amikor csúszik, 114 mm. Amikor a fakocka éppen elindul, 121 mm, amikor csúszik, 117 mm. Mekkorák voltak a súrlódási együtthatók? A két érték különbségét, azt, ha emlékszünk még a videón látottakra, ugye a tapadási súrlódás egy kicsit enyhén nagyobb, mint a csúszási, tehát amikor éppen elindul a test, akkor hirtelen elkezd gyorsulni, mert hiszen a csúszás már nem tudja őt annyira fékezni, és akkor gyorsul lefelé. Viszont csúszási együtthatónál pedig valahogy be kell állítsuk azt, hogy éppen csak hogy csúszson, ezt egy kis pöcögtetéssel például meg lehet próbálni segíteni. Na akkor nézzük a számolást. Tehát ez volt a 3-as feladat. Hosszúságadatok voltak megadva, tehát volt egyszer egy L 522 mm, egy H, mondjuk jelöljük egy nullal, 120 mm, egy H1, 114 mm, akkor az 1-0 azt jelenti, hogy az egyes test éppen megindult, a H1 azt jelenti, hogy sikerült valamilyen csúszást beállítani. H2-0, akkor ez most a kettes testre vonatkozik, 121 mm, H2, 117 mm. És a súrlódási együtthatók a kérdésesek. Rajzoljunk egy ábrát. Itt van egy lejtő. A lejtőnek van egy alfa hajlásszöge, egy L hosszúsága, és itt egy H magassága. A testet pedig itt elhelyezzük a lejtőn. Nézzük a testre ható erőket. Hat a testre az M/G nehézségi erő. Ha ezt a nehézségi erőt fölbontjuk lejtővel párhuzamos és lejtőre merőleges komponensekre, akkor a párhuzamos komponens M/G-szinusz alfa, a merőleges komponens pedig M/G-koszinusz alfa. A lejtő nyomja ezt a testet, mégpedig pontosan akkora erővel, amennyivel a test a nehézségi erő folytán nyomja a lejtőt, tehát itt föllép a lejtő nyomóereje, ami szintén M/G-koszinusz alfa. Nagyságot írok most csak, az irányt jelzi a vektor. Tehát, hogyha nem lenne súrlódás, akkor a test akadálytalanul csúszna lefelé, de van súrlódás, ami itt fékezi a mozgást, tehát az M/G-szinusz alfával ellentétes irányban lép föl, ez a súrlódási erő. A súrlódási erőről azt tudjuk, hogy ez műszörefeny. A nyomóerőjét most jelen esetben az M/G-koszinusz alfa, tehát műször M/G-koszinusz alfa.
Műször, M-szer, G-szer. Fölírjuk az egyensúlyt az erők között, tehát van egyszer műször, M-szer, G-szer, koszinusz alfa, ami fékezi a testet, és van egyszer egy M-szer, G-szer szinusz alfa, ami pedig lefelé próbálja húzni. Amikor tapad a test, akkor itt a μ 0 szerepel, és a tapadás határértéke az, amikor éppen megcsúszik, tehát akkor a két erő kiegyenlíti egymást. Amíg a lejtő nem elég meredek, addig a tapadási súrlódási erő kisebb. De mindig kiegyenlíti az M-szer G-szer szinusz alfát. Amikor a test már csúszik, akkor úgy tud egyenletesen csúszni, hogyha a csúszási súrlódás éppen megegyezik az M-szer G-szer szinusz alfa erővel, így a két erő eredője nulla, tehát nem gyorsul a test lefelé. Ebből az egyenletből a μ súrlódási együtthatót ki tudjuk fejezni. Ugye osztunk M-szer G-vel, és osztunk koszinusz alfával. Koszinusz alfával, ha osztjuk a szinusz alfát, akkor tangens alfát kapunk. És ezt a tangens alfát most nem szögmérővel mértük, hanem hosszúságmérő eszközökkel, tehát acélmérő szalaggal. Tehát az L hosszúság és a H magasság volt benne. Ugye a tangens alfa az a szöggel szemközti befogó per a szög melletti befogó, a szög melletti befogót pedig Pitagorász tételből tudjuk kifejezni, tehát azt tudom írni, hogy ez H per négyzetgyök alatt L négyzet mínusz H négyzet. Van egy képletünk, és ebben sorban 4 adatot kell behelyettesítenünk. Tehát akkor nézzük a μ 1,0 esetet. Kezdjük a gyök alatti mennyiséggel, tehát 522-nek a négyzetéből kivonunk 120-nak a négyzetét, ennyi, ebből gyököt vonunk, vesszük a reciprokát, és megszorozzuk 120-szal. Akkor ez 0,236. A μ 1 esetében a két értékünk 114 és 522. Tehát ugyanazt csináljuk, mint az előbb. 522 négyzetéből kivonjuk 114-nek a négyzetét, az annyi, mint abból gyököt vonunk, reciprokot veszünk, megszorozzuk 114-jel, 0,224. A kettes test esetében μ 2, 0, itt 121 mm volt, és 522 mm.
0,238. És végezetül a μ2, ott 117 mm és 522 mm volt. És 0,230. Nézzük a következő feladatot. 4-es feladat. Az egyesület íjászai 50 cm hosszan tudják kifeszíteni az íjat. A nyílvessző tömege 25 g. Mekkora legyen az íj direkciós ereje, hogy 25 méter távolságra tudjanak lőni? Tehát amit kaptunk adatot, van egyszer egy mondjuk delta x hosszúság adatunk, ami 50 cm. Van egy M tömegünk, a nyílvessző tömege, ami 25 g, és van egy megkívánt út, ami 25 méter. És az a kérdés, hogy ezt egy mekkora direkciós erővel lehet elérni. Hát először ismételjünk egy kicsit, hogy is volt a ferdehajításnál. Miután nem kaptunk más adatot, föltehetjük, hogy itt az íjász és a céltábla egy magasságban vannak, tehát azt az egyszerű esetet választhatjuk, amikor a ferdehajításnál a kiinduló pont és a becsapódási pont ugyanolyan magasságban van. Ennek a fele útjánál van a holdpont, az itt eltelt idő T1, az itt eltelt idő T2, és a kezdő sebesség az V0. A T1 időt azt megkapjuk úgy, hogy a V0 kezdő sebesség függőleges komponense mennyi idő alatt csökken nullára. Ezt úgy tudjuk kiszámolni, hogy a függőleges komponens V0-szor színusz alfa, itt alfa a hajítás szöge, osztva G-vel. És ez egyenlő a T2-vel, mert a röppálya az jelen esetben szimmetrikus. Az S út, amit vízszintes irányban meg tud tenni a nyílvessző, az tehát ez a T1 idő kétszer, V0 színusz alfa per G, szorozva a vízszintes irányú sebességgel, ami V0 koszinusz alfa. És még emlékszünk rá, hogy két színusz alfa, koszinusz alfa az éppen színusz 2 alfa, tehát ezt úgy írhatjuk, hogy V0 négyzet per G, színusz 2 alfa. És hogyha maximális távolság
elérésére törekszünk, akkor 45 fokos szöget választunk, mert 2 x 45 fok az 90, és színusz 90 fok az 1. Tehát ebből az S távolság az V0 négyzet per G. A V0-at ki is tudjuk számolni, hogy mire van szükségünk, ez gyök SG. Tehát 25 méter szorozva 9,81 méter per szekundum négyzettel egyenlő, gyököt vonunk, és ez 15,7 méter per szekundum. Ahhoz, hogy a direkciós erőhöz eljussunk, ahhoz egy energiaegyenletet kell fölírnunk, tehát először is van egy rugó helyzeti energia, ami 1/2 d-szer delta x négyzet. És az adódik át a nyílvesszőnek mozgási energia formájában, annak a mozgási energiája 1/2 m v0 négyzet, és ugye ez tulajdonképpen a nyílvesztő kinetikus energiája. Ebből az egyenletből a d-t kell kifejeznünk, hát ugye nyilván 2-vel szorzunk és osztunk delta x négyzettel, és akkor azt kapjuk, hogy a d direkciós erő az m-szer v0 négyzet osztva delta x négyzettel. És az eredeti adatokat is behelyettesíthetjük, tehát ez m-szer s-szer g per delta x négyzet. És akkor már csak be kell helyettesíteni. Az m tömeg itt 0,025 kg. Ugye még emlékszünk arra, hogy 1 kg az 1000 g. Ezt meg kell szorozni 25 méterrel, meg kell szorozni 9,81 méter per szekundum négyzettel, és el kell osztani, az 50 cm az egy fél méter, tehát 0,5 négyzetméter négyzet. A mértékegység az úgy fog kijönni, hogy itt a számlálóban kilogramm méter négyzet per szekundum négyzet van. Mondjuk 1 méterrel egyszerűsítünk, akkor a kilogramm méter per szekundum négyzet az Newton, és per méterben fog kijönni a végeredmény. Na akkor nézzük. Tehát 0,025 szorozva 25-tel, szorozva 9,81-el, és osztva 0,5 négyzetével. És az 24,5. Ezzel ennek a kis fejezetnek végére is értünk. Köszönöm a figyelmet. A legközelebbi alkalommal tömegpontokról, pontrendszerekről és kényszerekről fogunk beszélni.